A Báthori Gym idei versenyprogramjában talán a legjelentősebb versenynek számított a június közepén Baján megrendezett VFC nyílt Európa bajnokság, amelyen 15 országból közel 240 versenyző 5 szabályrendszerben lépett tatamira, illetve kötelek közé. Baján voltunk, VSC Európa bajnokságon, ugye számunkra az idei évnek ez volt a leghúzósabb versenye, abban a tekintetben, hogy a legtöbb embert mozgatta. Ugye, mint tudjuk, Petya volt kint Olaszországban a VB-n, de ugye egyénileg volt kint a válogatottal, tehát ami az egyesületet mozgatta, az most számunkra ez volt a legjelentősebb verseny. Összesen 19 versenyzővel utaztunk el, ebből 15 versenyző volt, aki a ladányi színeket képviselte. A felkészülésünk most jelenleg, én úgy gondolom, hogy nagyon jól sikerült. Ugye ez folyamatos volt, a legutóbbi beszélgetésünkkor elmondtam, hogy úgy jöttek össze a dolgok, hogy jól sikerültek az előző felkészüléseink. Erre még tudtunk rakni egy lapáttal. Természetesen úgy indultunk, hogy mindenki nyerni fog. Ugye nem jött ez össze mindenkinél. Volt sérülésünk is ott a versenyen sajnos. Ugye én a Karacs Gergő, tehát Karacs Gergő ugye magabiztos fölénnyel jutott be a döntőbe, de sajnos ezen a mérkőzésen lett egy sérülés a térdén, keletkezett egy nagy ödéma, amit nem az ellenfele okozott nekem, hanem saját magának okozott, ugye húzott felfelé egy térdet, és ez beleakadt az ellenfélnek a könyökébe, ezért ő például nem tudta lejátszani a döntőt. Tehát elég nagy reményekkel mentünk, nagyjából hozta is a csapat, amit kell, tehát ugye az egész évben, mint ahogy mondtam, tehát négy ember volt, aki nem a püspökladányi csapatot erősítette, de ugye a Báthorin keretén belül, a többi pedig a ladányak voltak, tehát összességében 7 aranyat, 10 ezüstöt és 5 bronzérmet tudtunk elhozni. Azért ekkor ez a szám, mert ugye van, aki duplázott, tehát több kategóriába indult. Ebből az eredményből, tehát az aranyérem mindegyik püspökladányi fiatalnak a nyakába kötött ki, illetve ugye volt ebből még az aranyérem mellé 2 bajnok jövünk is. Ebből az egyiket Szilágyi Viki, míg a másikat épp Girdán Miklós gyűjtötte be, aki bár előzetesen egyáltalán nem tervezte, hogy küzdőtérre lép, végül egy felkérésre mégiscsak megtette, s ha már ott volt, nyert is. Történt egy olyan, hogy mínusz 86 kg Kai Light-ba ugye volt egy összeszervezett mérkőzés, itt a verseny napján derült ki, hogy hogy az egyik részvevőnek sajnos ugye haláleset történt a családjában, és onnan a mennyitóról kellett hazamennie. Így ugye a másik versenyző az pedig ugye ellenfél nélkül maradt, és ugye avval keresett meg a másik versenyzőnek az edzője, ugye a szövetségi elnökének a javaslatára, hogy nem játszanám le vele ezt a mérkőzést. Ez ugye maga az ellenfél 89 kilóval volt több nálam, ugye ez a felkérés az úgy történt, hogy ott mellettem ültek a tanítványaim, hát így aztán nyilván nem mertem nemet mondani, és nem ismertem elveszíteni ezt a mérkőzést, tehát sikerült megnyernem. A mester mellett, amint már hallottuk, a tanítványok is remekeltek, akik az ezüst és bronzérmek mellett további 6 aranyéremmel gazdagították a ladányi eredménylistát. Így Szilágyi Viktória, Zagyva Szabolcs, Tóth Péter, Garabuci Melissa, Szabó Gergő és Karacs Anna Európa bajnoki címmel térhettek haza. Mellettük ezüstérmet szerzett Karacs Gergő, Lukács Dominik, Tóth Péter, Girdán Rita Zoé, Varga Dávid, Jákob Máté, valamint Varka Anasztázia és Cibi György 2-2-t is nyert, míg Horváth Roland bronzérmes lett. Mindenki nagyon jól mérkőzött, és bőven hozta azt, amit elvártam, tehát torony magasan többet is hozott, mint amit elvártam. Itt volt egy pár meglepetés mérkőzés, ilyen volt például az Agyva Szabolcs, ugyanis az Agyva Szabolcs ugye elődönt utána, hogy felkerült a döntőbe, ott egy elég vehemens ellenfelet fogott ki, tehát ugye egy angol, akivel ugye Dominik döntőzött, és Dominik kikapott tőle ringbe. Nyilván meg az angol srácnak még volt egy MMA mérkőzése, tehát nyilván jóval fáradtabban érkezett már a tatamihoz, de mégis ugye a Szabolcsnak sikerült megvennie, és úgy, hogy én nem tudtam a hátam mögött lenni, ugyanis egy versenyzőnek közben arcontörés szenvedett, tőle le kellett menni a kórházba, és telefonon adtam az instrukciókat, hogy
abból kiindulva, hogy az angol mit csinált, vagy hogy mérkőzött, abból kiindulva, ugye Dominiknak adtam az instrukciókat, hogy miket mondjon Szabolcsnak, és Szabolcs ugye bár a mérkőzés elején úgy állt, hogy kikap az angoltól, de ezt meg tudta fordítani. Így lett Zagyva Szabolcs Európa-bajnok. Girdán Miklós végül még elmondta, hogy a nyáron úgynevezett sparingokkal próbálják formában tartani magukat, hogy aztán az augusztus végén kezdődő új idényben ismét a legjobbjukat tudják majd hozni.